Kedves nézőim, mint szoktam, következik a vers mindenkinek. Biztosan kevesen tudják, én sem nagyon tudtam eddig, hogy a nagy mesemondónk Benedek Elek verseket is írt. Íme egy nagyon szép vers. Benedek Elek dal a szeretetről. Hol ringott bölcsőd, palotában vagy kiskunyhóban? Sose kérdem. Itt vagy ott, egy az valójában. Ez nem szégyen, az meg nem érdem. Más, amit kérdek tőled, gyermek, nézz a szemembe, s úgy felelj meg. Van-e szívedben szeretet? Köztünk barátság csak így lehet. Igaz szívvel, ha tudsz szeretni, jöhetsz velem kéz-kézbe téve. Csöbb szeretetért én tengernyi szeretetek adok cserébe. Nincs gyűlölség, ahol én járok. Be van temetve minden árok, mely embert s embert valaha egymástól elválaszt vala. Ahol én járok, gazdag ember nincs, ám de szegény sem találok. Kedve és tudás kit hova rendel, ott dolgozik, s nem hallasz átkot. Erős a gyengét gyámolítja, senki a másét nem áhítja. Kinek munkán a tenyere, mindig puha a kenyere. Ahol én járok, teste, lelke, tiszta öregnek s ifjú népnek, nagy és kicsiny versenyre kelve, munkára, minden jónak, szépnek. Gyűlölség szennyét kisöpörvén, szeretet itt a legfőbb törvény. Egyetlen lánc, mely megmaradt, nyomán egy csöpvér sem fakadt. Szeretet lánca, kössed egybe szívét nagyoknak s gyermekeknek. Gyűlölség, légy úgy eltemetve, hírét se halljuk létednek. Ez országnak minden lakója egymást szeresse, védje, óvja. Nagyjá ország csak így lehet, csodát művel a szeretet. Kedves nézőim, milyen szép lenne, ha ez mind valósággá válna. Én lassan búcsúzom önöktől, kívánok önöknek további jó szórakozást a műsorom utolsó felében. Szórakozzunk együtt, mint a tegnap este, Korda Györggyel és Balázs Klárival. Holnap találkozunk Felsőbányán a Szüreti Bálon, és újra találkozunk jövő pénteken. Viszontlátásra!